Sziasztok! Most egy nagyon egyszerű Slack-botot fogunk csinálni a munkatársak szórakoztatására. Mindenféleképpen csak szórakoztató tartalom, semmiképpen ne vigyétek a projektet production közelébe. Szóval nekünk egy nagyon egyszerű Python kódunk, az ugye a Citatumnak az API-ját parzolja és a Zenko OC-t, hogy akkor legyenek nekünk szép motiváló idézeteink. Ugye ez egy Flask alapú alkalmazás, be van dockerizálva, van nekünk hozzá egy Docker kompózunk, igazából semmi extra, ezt el is tudjuk indítani. Itt akkor lebuildeli nekünk az image-et, és elindítja a konténert. Ugye ki van engedve az 5000-es porton, szóval meg is tudjuk nézni, hogy akkor itt fut nekünk. A get metod le van tiltva, mivel ez egy post API, eredetileg ugye ez egy lambda projekt volt, csak most AWS hiány így egyszerű volt megoldani. Igen, most hogy tudjuk self-hostolni mindenféle port forward és reverse proxy nélkül, ezért ugye segítségül hívjuk az ngrokot. Ezzel azért óvatosan, mert így is, amikor csinálgattam a projektet, akkor a botok, mivel ezek ismert URL-ek, így a botok el is kezdték szétszedni hát hogy mit engedtem ki az internetre publikusan, és akkor ezért mindenféleképpen óvatosan ezt meg is tudjuk nyitni, ugye ugyanúgy a böngészőben, ezért ugyanúgy visszakapjuk, hogy 405. Igazából ugyanúgy a konténernek a logjait is tudjuk figyelni, hogy akkor mi történik. Itt vannak a mindenféle eltiltott get metódjaink, és utána, hogy akkor ebből legyen nekünk egy Slack-es alkalmazás, amit ugye tudunk hívogatni, csinálunk egy alkalmazást, elnevezzük, akárhogy kiválasztjuk, hogy melyik workspace-re szeretnénk berakni, kiszedjük az ngrokos URL-t, ugye itt nekünk a slash command fog kelleni, elnevezzük igazából, ahogy szimpatikus, a request URL lesz nekünk, amit az ngroktól kaptunk, vagy hogyha éppen ki van rendesen szépen meg van csinálva a reverse proxy, akkor amit a bármilyen URL-t, amire ki szeretnénk rakni, a kiskutya.com-ra, vagy akárhova. Adunk neki usage hintet, ugye úgy működik, hogy a idézet és egy kategóriát kell megadni, hogy milyen idézetet szeretnénk, elmentjük. Ezután berakjuk az appot a megfelelő workspace-re, adunk neki jogosultságot, és akkor igazából most már megnyitjuk a Slack-et, és elkezdjük írni a slash kommandunkat. Akkor már kapunk szép idézetet az életről. Kaphatunk Szabó Pétertől is, mert hát ő a legnagyobb motivátor itt a szép országunkban. A lányok kedvencét, Paulo Coelho-t még ne is említsük. Akkor kaphatunk angol idézeteket. És igazából ennyi a projekt. Amit még érdemes lehet tudni, hogy akkor, mivel ugye be van a Flexnél kapcsolva a Live Debugger, ezért, hogyha éppen szerkesztjük a kódot, akkor runtime-ba is ugyanúgy lefrissül, és akkor már mondjuk az új verzió lesz kint. Szóval tudjuk ugyanúgy fejleszteni közben a kis alkalmazásunkat. Mint említettem, a botokkal vigyázni. Ugye itt látjuk ugyanúgy a konténernek a logjait visszakapjuk, és igazából még egy kis promó a végére. És köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!